Üdvözlöm Önöket, ez itt az Erdélyi Figyelő. Ma a Fazakas Szabolcs székelyudvarhelyi operatőr rendező, a székelyföldi legendárium ötletgazdája lesz a vendégem. Nem a spanyol viaszt fedezték fel székely módra, nem találtak fel semmi hihetetlent. Viszont egy nagyon is hiánypótló ötletről van szó. Ha tudunk a Loch Nessi szörnyről, akkor miért ne szerezhetnénk tudomást arról is, hogy például a székelyudvarhely melletti galambfalván fehér kígyó és sárkány őrizte a kincset. Következzék a székelyföldi legendárium, de előbb lássuk a csapatot. Ez volt a székelyföldi legendárium csapata. A térképet fogjuk ma bemutatni az ötletgazdával, Fazakas Szabolcs operatőr rendező kollégámmal együtt, aki perceken belül itt lesz velem a stúdióban. Gyerekneveléssel foglalkozok, és én tudom, hogy a gyerekeknek eszménykép, példakép kell, olyan személy, olyan történet, amiben az ő kis életének a gondjait, problémáját felleli, és útmutatást is kap ahhoz, hogy ezt megoldja. Természetes, hogy régebb is ugye ezeket a legendákat, történetecskéket, eseményeket azért szifritották, szépítették, fogalmazták, meg hogy a régi embernek erőt adjon ahhoz, hogy a maguk kis harcait megvívják. Én gondolom, hogy a mai ember is nehézségekkel, gondokkal találkozik, a gyermekeink is, úgyhogy én nagyon-nagyon örvendek ennek a térképnek, ennek a sok-sok legendának. Az ember nem is gondolná, hogy ilyen kis felületen, mint Székelyföld, ennyi minden érdekes, izgalmas dolog történt. És igazából minden történetben az van, hogy érdemes jónak lenni, kitartani, bátornak lenni, mert előbb-utóbb elnyeri a jó a maga jutalmát. És hogyha ennyi sokszor ez bejött, hát akkor mi ne jönne be a mi életünkbe is. És vendégem a stúdióban Fazakas Szabolcs operatőr kollégám. Szervusz, Szabi. Szervusz, Szabi. Annyit tudok mondani, hogy nagyon büszke vagyok, hogy ilyen kreatív kollégáim vannak, és gratulálni szeretnék ehhez, mert nagyon szép ez, amit itt láttunk. Szabi, azt mondotta egy interjúban, hogy létezik egy Európai Uniós gyerektérkép, amely minden országban ki vannak emelve, hát nyilván a jellegzetességek. Ha ránézünk Romániára, mit látunk? Gratulát! Dracula, igen, akkor mondja te. Igen, tehát ránézünk Romániára, Draculát látjuk, sőt Erdélyből semmit nem látunk. Végül is a Dracula is inkább a Kárpát-kanyarnál van feltüntetve, ezen kívül a bukaresti Athénaeum és egy moldovai kolostor, de ez nem ez volt végül is a mi problémánk, hanem az, hogy itt végül is Erdélyben egy nagyon színes, egy ilyen kulturális olvasztó tégében élünk és van, és egyszerűen ezek a csodálatos történetek, most teljesen mindegy, hogy székely, magyar, románság történet, egyszerűen nincs, nem is. Erről még Európa. Mi sem tudunk, nem, hogy a külvilág. Így van, pontosan, és ez volt az a térkép, ami egy kicsit zavart, hiszen ezt a térképet az Európai Unióban, a közintézményekben, iskolákban mindenfele szórták, és hát gyakorlatilag annál többet nem tudtak meg rólunk, mint amennyit már tudnak.
És akkor azt mondtad, hogy ez így, ilyen formában tarthatatlan, hát és neked igen. lépned kell, vagy lépni fogsz, vagy, hát vagy úgy, máshová nyúlik vissza az egész hát története. Ez nem tudom, tehát ez egy kipattant egy ötlet, beszélgettünk kollégáinkkal, teljesen zetelakán voltunk egy jó ebédelés után, nem tudom, hogy elhangzott, hogy készüljön el egy székelyföldi legendárium. Az először Hargita megyei legendáriumban gondolkoztunk, ugye azzal számoltunk, hiszen Hargita megyében élünk. Aztán szépen elkezdődött az összegyűjtő munka, és szépen lassan ezek a megye határok ilyenkor megszűnnek. Tehát itt végül is egy közösségnek a hagyományáról, kultúrájáról van szó, úgyhogy a megye határok azok fuss, és szépen kirajzolódott nekünk. És nyilván Székelyföld esetében nem is érvényesek Székelyföld. A mai megye határok. Hát nem érvényesek, így van, az érvényes, mert ugye Háromszék, Kovászna megye, az végül is ugye a Háromszék. Ott megtalálható Hargita megyeibe, ugye Gyergyószék, Csíkszék, Udvarhelyszék és Maros megyébe Marosszék. Na, tehát nagyon, nagyon szépen kirajzolódott ennek a történelmi Székelyföldnek a körvonalai, és nem maradt más hátra. Határa, így van. Nem, de egyszerűen, hogyha túllépünk, már teljesen más tematikájú történeteket találunk. Nyilván nem csak székelyföldi legendák, Csángó. Tehát a Csángó legendák is vannak, igaz? Igen, mert azért úgy a Csángóföldet oda sorolják Csíkszékhez, azért úgy hozzakötik. Most ezzel ne lehet vitatkozni, mi nem is azért készítettük, hogy... Jó, én most nem vitatkozni akarok veled, nem vitatkozunk, csak hogy mondjam, azért a történészek mondjam, hogy Csángóföld az hova tartozik. Hát úgy gondoltam, hogy Csángóföldet is ezzel fel kell tüntetni ezen a térképen, hiszen azért mégis ott van, és nekik is gyönyörű történeteik vannak, és kapcsolódik végül is hozzánk, hiszen Székelyföldről csángáltak oda a csángok, úgyhogy... Így van. Szabolcs, ezeket a legendákat, mondákat Orbán Balázs és Benedek eleknyomdokain haladva gyűjtöttétek be? Igen, tehát végül is az Orbán Balázs, Benedek Elek munkáit update-eltük, tehát modernizáltuk, úgymond. Egy ilyen gyűjtőmunkát végeztünk mi, ezek a történetek megvoltak. Volt néhány sztori, ami nem is volt leírva, de tudtuk, hogy létezik. Nagyon szerettem volna a térképen, például ilyen az Ördögtónak a mondája Gyergyószéken. Nagyon szerettük volna a térképen megjelenik. Meghirdettük az egyik magyarországi országos, vagy bocsánat, nemzeti televízióban, hogy keressük ezt a történetet, és Magyarországról jelentkezett egy Gyergyó alfalusi hölgy, és segített. Tehát ő ugye a nagymamájától hallotta, elküldte, úgyhogy nagyon szépen meg is köszöntük, meg is háláltuk. Úgyhogy hát végül is a lényeg az, hogy ezek a történetek ugye a 3 év alatt eléggé szépen meghatározták a mi munkánkat, és ugye meghozták a gyümölcsét annak amit kellett, és azt mondom, hogy Orbán Balázs egy tökéletes munkát kezdett annak idején. Uh-huh. Ugye, sajnos, hogy mondjam, tehát nem mindent, ezek nem voltak egy helyen ezek a történetek. Tehát Orbán Balázsnál meg volt egy része, Benedek Eleknél egy része, Ambrusoros bácsinál egy másik része, akkor ezeket le kellett ellenőriztetnünk néprajzosokkal is, tehát ugye nem Hályok Kovácsként végeztük a munkánkat. Igen, ezt akartam kérdezni, bocsánat, hogy félbeszakítalak, de a néprajzosok nem orroltak? Nem vették zokon, hogy idézőjelbe belekontárkodtok az ő munkájukba? Hát szerintem az elején zokon vették, tehát volt egy olyan kérdés is, hogy ki vagyok én. Aztán rájöttek arra, hogy mi nem kontárkodunk a munkájukba, hanem egy segédeszköz. Jó, ezt nagyon idézőjelben mondtam nagyon, most. De nem idézőjelben mondtam, mert volt olyan is, aki megkérdezte, hogy mit keresek én itt, tehát miért foglalkozok én ezzel. Tehát azért foglalkoztam ezzel a dologgal, mert úgy gondolom, tehát engem, mint székelyföldi lakost, vagy teljesen mindegy udvarhelyi lakos, zavart az, hogy én is gyerekkoromban ezeket a történeteket nem ismertem meg. Zavart az, hogy a keresztfiam iskolába jár, és nem tanítják úgy ezeket, meg nem tudják a gyerekek elsátítani. Tehát itt végül is egy segédeszközt, egy marketingeszközt, ha turizmusról beszélünk, egy marketingeszközt hoztunk létre Székelyföldnek, a gyerekek esetében pedig megkönnyítettük ezeknek a történeteknek az elsajátítását. Gyakorlatilag a pedagógusok munkáját is megkönnyítitek ezzel. Hát, mindjárt erről is beszélünk, de közben megkérem a kollégákat, hogy mutassuk is a térképet, mert nagyon kíváncsi vagyok igen, arra. Arról a és beszéljünk, próbáljunk meg arról beszélni, hogy mi a lényege ennek a térképnek, hogyan működik, mert ugye itt van a térkép. Papíron, gyakorlatilag, amit a falra ki lehet akasztani, és létezik az internetes változata is. Hogyan működik itt, hogyan működik ott? Így van, tehát a legendárium az egyelőre térképformában jelent meg, és megalkottuk a www.legendarium.ru honlapot, ahol az eddig megírt
mondákat, legendákat, az udvarhelyi kolléganők felolvassák, Asztalos Ágnesről van szó egész pontosan, ő a helyi televíziónak a főszerkesztője, és önkéntesen vállalta felolvassa ezeket a történeteket. Hiszen amíg a könyv nem jelent meg, azért nagyon sokat, tehát hogy mondjam, mindenki kérdezének, mi a története, interneten nagyon egyszerűen elérhető, a minden rajz mellett van egy kód, tehát egy betű és egy szám. A betű az a széknek a kezdőbetűje, a szám pedig a történetnek a sorszáma, és ezt a honlapon nagyon egyszerűen rá lehet keresni, meg lehet hallgatni. Eddig 90 történetet töltöttünk fel, ezek hallgathatóak, és hát most már nagyon, ugye ebben a hónapban fel lesz töltve az egész, nagyon remélem, mert a könyvnek az írása ebben a hónapban befejeződik. Hogyan működik ez a térkép a szobád falán? A szobád falán? Az én szobám falán nincs is ilyen térkép, de a gyerekek szobájának a falán az úgy működik, hogy hát nagyon sokan jeleztek hogy, vissza. Bocsánat, hogy nincs térkép, nem a szobád falán. Nem szeretném. Megfogtalak. Igen, ne, szóval. De a gyerekszoba falán ez úgy működik, hogy tényleg a gyerekszobába való. Én a gyerekeknek készítettem, én már tudom kívülről. Most kérem szépen a térképet, hogy lássuk is, igen. Igen, tehát a gyerekszoba falán ott van a térkép, és tényleg a gyerek tud kalandozni rajta, keresgélni, játszani, kedvenc hősei lesznek, ne el is pirosították kicsit. Nem már szándékomban. Kedvenc mesehősei ugye lesznek, és a lényeg az, hogy megismeri a szülőföldjét. Tehát így működik a térkép, és utána interneten ő rá tud keresni interaktívan. Tehát ez a lényeg, hogy a gyerek úgy nap látja, ott igen. Van előtt. Te megismerkedik ezekkel a történelmi személyekkel, gyakorlatilag hát, a hősökkel, legendabeli hősökkel. Látja, hogy ez hol van. Tehát azt is érzik, uh-huh. Korond mellett van, Marosvásárhelyét. Tehát ő kezdi, tehát olyan fel tudja találni magát abban a környezetben, amiben pont azt látják a nézők, felnő. Igen. Tehát pont ez a lényeg, hogy a gyerek az tudjon tájékozódni a saját szülőföldjén. Tehát ne csak a diszkókat tudjuk, hogy hol vannak, hanem tudjuk azt, hogy hol a Likaskő, hol van a Firtosvár, a Tartódvár. Tehát azért mozogjon otthonosan a környezetbe. Tehát nekem is sokszor, amikor utazom most a szülőföldemen, ugye az összes történetet nem ismertem én se az elején, és teljesen másképp használom a világot. Tehát hogy tudom, hogy ott van egy tündérestő. Másképpen látod. Igen, akár igen. Ha csak átutazol. Így van, és ami a legszebb az, hogy tényleg a Székelyföldön egy négyzetméteren a legtöbb legenda található az egész országos szinten, sőt, akár mondhatnám Európa szinten, és ezt így nyugodtan kijelenthetjük. Szabolcs, maradjunk még a térképnél. Van ehhez egy tájékoztató füzetecske is, könyv, valami igen, hasonló? Most készül a könyv, tehát mondom, hogy szeptember végéig, tehát Kudelász Nobel kollégánk megírja. Sepsiszentgyörgyi. Így van, igaz? Ismered. Osztálytársa hát, volt, igen, na jó. Gratulálunk neki. Jó. Na, tehát Nobel nem átírja a történeteket, hanem feldolgozza, egyszerűen egy nyelvezetre hozza. És akkor ezt fogjuk kiadni, és ennek a könyvnek az anyagából pedig egy székelyudvarhelyi tanítónéni, módszertani füzetet készít igen. A többi tanítóinak, hogy hogyan tanítsák a legendákat. Tehát végül is ezt be fogjuk vezetni, vagyis az ő segítségével. Munkafüzet lesz a tanítónéniknek, és az iskolákban ennek a segítségével is fogják tanítani, és pályáztunk arra is, hogy minden iskolában, minden osztályteremben legyen egy ilyen térkép. Tehát most ősszől nem sikerült volna, vagy vártok még egy pár hónapot? Hát az igazság, hogy nem, hogy nem sikerült volna, tehát részemről sikerült volna, még kész voltunk a munkába, viszont az van, hogy tényleg eddig nem igazán vettek komolyan. Tehát nem is volt hasonló projekt, nagyon sok pályázatot leadtunk, és tényleg így 3 év után most nyertünk pályázatot a Kulturális Minisztériumban is, és a Budapesten is. Na, csak meg itt a Kulturális Minisztérium, mert én azt olvastam, vagy arról tudok, most. Hogy a lényeges támogatást tőlük vártátok, amit nem kaptatok meg. De most nem mellékes ez most már, igen? Ez a múlté, megkaptuk. Nem igazán, nem jött át, hogy itt mi mit akarunk szerintem. Tehát itt most tényleg meg kellett ismerjék, ezt kellett mediatizálni, ezt az egészet, szóval... Meg kellett érteni. Meg kellett értsék, igen, hogy ez mennyire fontos. Most már mindenki beszél róla, tudják, fontosnak tartják. Ugye, tehát felmérték gyakorlatilag ennek a jelentőségét. Síró gyereknek az anyja hallja a sírását, úgyhogy nem sírtunk, de hallottuk a hangunkat, úgyhogy... És ez nem csak a székelyföldi iskolákban működhet, miért nem működhetne a Párciumban, vagy
Persze, pontosan. Tehát, sőt, a Pártszívű Magyar Művelődési céghel van is egy megállapodásunk, hogy ők ugye már úgy dolgoznak, hogy egyszer összegyűjtik a pályázati pénzt, és utána de elkészítjük az ő legendáriumokat is. Ugye mi Székelyföldön úgy jártunk el, hogy nekivágtunk, tehát azt mondta, hogy meg kell lennie. A cégem költségén volt 6 cég, aki támogatott, és az előköltségeket tudtam fedezni, tehát a művészeknek is sikerült előleget biztosítani, tehát el kellett indítani, mert ha nem indítjuk el, akkor tényleg nem lennénk sehol. Úgyhogy elindultunk, aztán most már valahogy lesz. Bíztatok magatokban, és sikerült. Hát igen, bíztunk. Bízunk másban is. Itt gyakorlatilag 140 legendáról van szó, ami 140 helyszínt jelent. Ez akár turisztikai helyszín is lehet. Tehát már turisztikai helyszín. Már? Persze, igen. Uh-huh. Pont tegnap előtt Nagy Szebenből már megkeresett egy utazásiroda. Hoznak 40 német turistát, tehát hogy ők már szeretnék összekötni ezt az egészet azzal, hogy a német turistákat nem csak gasztronómiai élményhez jutassuk hozzá, hanem akkor a helyi történeteket meséljünk, mert mondta, hogy nagyon érdekli őket, nagyon érdekesek. Ugye Segesváron elmesélik a Dracula történetét, csak onnan bejönnek Székelyföldre, és aztán ott megkapják a sok információt. Tündéreket, manókat, sárkányokat. Minden. Tehát ugye ez végül is látszik, tele vagyunk szebbnél szebb és dinamikusabbnál és érdekesebb történetekkel, úgyhogy ezeket összeköttük a turisztikai helyszínekkel, és hát ez így magában működik, aztán, hogy meg lesz a könyv, íródnak ilyen rövid kis színdarabok, és a színdarabokat pedig vidéki színjátszó csoportok, vidéki ifjúsági szervezetek betanulják, tehát megtanulják játszani, kosztümöket fognak alkotni, és a turistáknak ilyen szervezetten előadásokat szervezünk a helyszíneken. Tehát ezt azért igyekszünk moderálni. Így van, tehát mi történik? Tehát a turista eljön Székelyföldre, de eljön ide Kolozs megyébe, teljesen mindegy, hogy hova, elmegy megnézni egy gyönyörű régi épületet, ugye romosan meg úgy, ahogy van, mert sajnos ugye... De hogyha kap hozzá egy legendát, kap hozzá valami kis plusz, így van, és tényleg egy élményben lesz, kap egy vizuális élményt, esetleg részese lesz annak, ugye? Tehát ugye itt az a lényeg, hogy a helyi kis csoport mennyire leleményes, mennyire ügyes, tehát akkor bevonni, akkor ezeket összekapcsoljuk a gasztronómiai eseményeinkkel is, mert... Erről is fogunk beszélni, ne lőd le a poént, kérlek szépen. Muszáj megkérdeznem, hogy mi lett az angliai utatokkal, vagy készültetek Angliában a Harry Potter szerzőjéhez? Nem készültünk, hanem ugye itt nagy terveink vannak, hiszen szeretnénk egy nemzetközi novella és egy kis regényíró versenyt megszervezni, viszont addig, amíg angol nyelvre nincs lefordítva az egész legendárium, szakszerű angol nyelvre, addig erről beszélünk, de szerencsére, tehát most a Kulturális Minisztérium projektjében benne van ez, úgyhogy elkezdték New Yorkba fordítani. És majd egy következő adásban beszélhetünk arról. Így van. Szabi, maradj még itt velünk, mert jön a következő meglepetés, ezt már a nézőknek mondom. Tehát Székelyudvarhelye minden szombat délután, így holnap is 18 és 19 óra között megcsodálható a Székely vörös darabont díszőrségváltás. A fél évezredes szokást a Székely támadt várban keltik életre a székelyudvarhelyi fiatalok. Székely vörös darabont díszőrségváltás Székelyudvarhelyen. Darabontok, utána mindult! Minden szombaton 18 és 19 óra között sok szeretettel várunk kicsit és nagyot a Székely támadt várban. Jöjjenek és ismerjék meg a korabeli fegyvereket, illetve viseletet, egy fél évezredes szokást, melyet lelkes székelyudvarhelyi fiatalok keltenek életre. Minden szombaton 18 és 19 óra között a székelyudvarhelyi Székely támadt várban. Na hát ez nagyon szívmelengető és hangulatos, de hát most egészen egyszerűen nem tudom elhinni, hogy ez ilyen könnyű, egy több száz éves hagyományt így egyik napról a másikra feleleveníteni. Mi kell hozzá? Hát itt látunk egy pár dolgot, hozzá sem merek nyúlni, vagy de lehet. De nyugodtan nyúljál hozzá, fogna ez egy puska. Nem ejtem ki, mennyire, hány kilós? Lakatos kerek, hát nem nehéz, végül is könnyűre készült, hiszen gyerekek, diákok használják, úgyhogy nem nehéz azt. Tehát ez gyakorlatilag egy másolat. Másolat, így azért van. Mondjuk el, hogy egy másolat, ne ijesztjük meg a nézőket. Másolat, pontosan. Uh-huh.
Tehát mi kell ehhez... Kinek a keze munkáját dicséri, azért először beszéljük meg. Ez hogy... Dimény Zsolt, Vargyasi kovácsmester keze munkáját dicséri, és ez fénykép alapján készítette el, és mikor idejöttek a Hadtörténeti Múzeum munkatársai Budapesten, meglátták, nem hitték el, hogy fénykép... hogy nem eredeti. Igen, hát ez tökéletesen... Mégis aki szereti és érti a munkáját, az ugye... meg tudja. Tehát gyakorlatilag ez egy nagyon szép kovácsmunka. Szerintem egy játék volt neki ezt elkészíteni. Uh-huh. Ugyanúgy a fokost is ő készítette. Ez az? Igen. Jaj, vigyázz, nehogy itt. Nem, lesz semmi baj. Lezuhanjon, csak pont a kamera felé irányítottuk, jó, hogy lehet. Ez a micsoda fokos, és milyen hát szerepe van? Az egy olyan eszköz, amelyel a páncélt ütötték át a másik felével. Uh-huh. Azért, hogy gondolj bele, amikor egy ilyen egy méterről lelendítenek a páncélhoz, ezzel a részsel át lehet ütni egy páncélt. Egy Dacia-nak is át lehet ütni a karosszériát simán, úgyhogy uh-huh. Ez nagyon erős eszközök. És akkor itt van a Brabantoknak a szabjája, nem tudom, ki szabad húzni, mit engedem. Ki szabad, felhívtam a Ceneát, megkérdeztem. Igen, tessék, nézd meg. Tehát ez egy szabja, ez is egy korhő másolat, és hát ilyen szerszámaik voltak annak idején a váröröknek, ugye 16-17, nincs éle, nem lehet jó. Éle, minden le van butítva. Jó, akkor merem tartani. Hiszen igen, uh-huh. Egy pici hegye van, de hát annyit megengedhető. Mennyire súlyos? Hát ez elég. Azért uh-huh. Az eredeti az még súlyosabb, úgyhogy... De hát ez is van egy jó másfél kiló. Hát van. De meg lehet szokni, gondolom, aki uh-huh. ezt használja nap, mint nap. Stokkal vonóval hoztad, ez pontosan. Is egy szép. Ez is szintén Dimény Zsolt készítette. Most mi szorult itt be, nem Maróti, ez a... Jaj, ez hozzátartozik. Ez a vesetáska. Értem. Tehát ez ebbe a táskában tárolt a különböző... Ugye, tehát így felteszi a derekára, igen. És akkor ez lóg az oldaladon. Pontosan. Ez miből van? Disznóbőr? Ez disznóbőr. Tehén. Tehénbőr. Nem is ez a lényeg. Még hiányzik néhány alkatrész, hiszen kell puskaportartó, ezt az idén nem sikerült elkészíteni. Fogod vagy? Persze fogom. Elengedhetem? Igen, engedd el nyugodtan. Uh-huh. Na, tehát itt a lényeg az, hogy a udvarhelyen egy sikeres együttműködés jött létre a civil szervezet, polgármester hivatal és a múzeum között, tehát ugye a civil szervezet azok mi voltunk, az Udvarhelyszékely Turisztikai Egyesület és a Legendárium csapata. Egyszerűen a Székelyudvarhelyen az elmúlt 20 évben egy tranzit turizmus jött létre. A turisták megérkeztek, megnézték, milyen szép városunk van, és azzal mentek tovább. Tehát jó volt az üzleti turizmus, de tényleg az történt, hogy eléggé, de megnézték a szobrokat, és azzal amúgy sincs mit csinálni, és elmentek, vagy estére maradtak egyet-egyet kocsmázni, de annyi. Tehát tényleg nem volt konkrét turisztikai esemény a városban. És azt mondod, hogy ez ennek az eseménynek gyakorlatilag sikerült elindítani a valamit? Felpesdítenie udvarhely turisztikai életét? 100%-osan. Létrejött egy akciócsoport. De hát egy csepp a pohárba. Egy csepp a pohárba, tehát hogyha 10 még udvarhelyen elkezdenek hasonlóan gondolkodni és valamit csinálni, akkor mindjárt másképp lenni. Pontosan. Igen. Tehát elindult egy akciócsoport, ugye ez akikről beszéltem. És na most már látjuk is, igen, most már a látjuk képeket. A gyerekeket is. Gyerekeket. Akik, igen, tehát itt a lényeg az, hogy ez februári hónapban eldöntöttük, hogy lesz udvarhelyen díszőségváltás, és meghirdettük iskolákba, diákokat toboroztunk. Természetesen, mint mindenhol támadások értek, hogy minek kell diákok, minek kell ezt csinálni, nem lehet megcsinálni, hát hogy csináld meg. Aztán mikor ugye júniusban a diákok letették az élő példa, hogy meg lehet csinálni, ugye? Működik, igen, polgármester hivatal uh-huh. fizette a ruházatot. Igen, én itt közben feltettem magamban a kérdést még ma délelőtt, hogy nem ütköztetek akadályukba, például a polgármester hivatal részéről, hát gondolom, hogy ehhez engedély kell. De tehát ez minden szombaton ismétlődő felvonulás. Látják, most már uh-huh. minden, tehát hogy ezt ők is tudják, és tehát ők is benne voltak a projektbe végül is, tehát bevont, tehát oda mellénk álltak, nem volt akadály, tehát mindenki maximálisan segített, tényleg nem akadályozták, úgyhogy tehát ezt nem is lehetett volna ennél szebben jobban elképzelni. És tényleg, hogy az iskola, ugye itt egy iskola működik a vár udvarán, az igazgató is nagyon készséges volt, megengedte, bemehettünk, szóval nem problémáztak, és végül is mindenki érezte kívülről, belülről, de tudták, hogy ezt a városét csináljuk, és ebből valami jó fog kisülni. És lám, meg is történt, több mint 2000 turista csak ezért utazott a városba, hogy ezt megnézze. Tehát én minden őségváltáson ott voltam nagyjából, úgyhogy elég
tehát a vakációnk az érdekesen alakult, ugye ott kellett lenni a diákok mellett, és láttam, és tapasztaltam, és jól esett az, hogy tényleg belefektettünk energiát, és odajöttek Udvarhelyre, és érdeklődtek, román ajkú turisták jöttek, kellett fordítani a szöveget nekik, ugye, mert magyar nyelven folyik a bemutató. De ott maradtak végig, tetszett nekik. Igen, tehát boldogan távoztak, gyerekeik beálltak a kisgyerekek közé, játszottak ugyanúgy, tehát nem volt semmi gond. Abszolút határozottan látszik, hogy nagyon jó. Igen, ő például, Dávid, ő 8., most ment 9. osztályba, és ő mutatja be a darabontokat a turistáknak, tehát el nem tudott gondolni. Szerintem annyira büszke erre, hogy ezt tehet, hát, hogy jól érzik magukat. Persze, és tényleg úgy szerveztük meg ezt az egész őrségváltást, hogy szerettünk volna, és próbáltunk szponzorokat szerezni, tehát mi nem ajánlottunk pénzt a diákoknak, tehát nem napi bért, vagy valami nem így működött, ők önkéntesen jelentkeztek, de kaptak ösztöndíjat, tehát megköszön végül is a város szállásadói néhány cég, igen, persze, tehát ezt végül is értük tették, mert gondolj bele, hogy ez nem az idén fog csúcsosodni ez a rendezvény, tehát itt most elindítottuk, tényleg a sajtóprofi mellénk állt Udvarhelyi Sajtó maximálisan, néha egy kicsit mi folytunk ki a pohárból, de nem baj, tehát mindenki tudja meg, és ugye még a szállásodokban is még mindig kell tudatosodjon az, hogy itt van a várban egy őrségváltás, szervezzük úgy a programot, sok turisztikai iroda ezt meg kell tudja, úgy kell alakítaniuk a körútjaikat, mert nem értek vissza soha 7 órára, tehát nem tudták. Ez mennyit tart, tehát 7 órakor komolyan kezdődik, tehát, bocsánat, 6 órától, vagy 6 órakor 6 kezdődik, 7-ig, igen, 6 órától 7 óráig. Egy órát tart. Egy órát tart, igen, megérkeznek a darabontok a várban, mint itt látható, ugye tisztelgés van, bemutatkozás, jelentkezés, és a lényeg az, hogy ugye ez megint egy ilyen csirájából indult dolog, és mindig beérett, tehát indult az őrségváltással, aztán rájöttünk arra, hogy nem három körönként kell váltani, hanem egy körönként kell váltani, akkor láttuk, hogy a turisták katonak is két kör után nézik, hogy most akkor mi van, na akkor másik héten már volt bemutató. Már másképpen előre alakítgattátok, hát időközben. Igen, tehát az igényeiknek, tehát ugye mi tudtuk, hogy miről van szó, hát nyilván is kellett alkalmazkodni a nézők, hát inkább azok a nézők igen, tehát az értük készítettük. És nem beszéltünk még a ruháról, itt beszéltünk a puskáról, kardról, mindenről, de a ruha, tehát ezt valakinek meg kellett varni, ez is korhű a darabontok. Székelyudvarhelyi, igen, a múzeum készítette, és székelyudvarhelyiek, tehát ez minden otthoni, Made in székely termék, úgymond. Úgyhogy a ruháknál is nem kellett semmi különöset tenni, kaptunk szabásmintát, kellett szerezni vörös posztót, ugye vörös darabontokról lévén szó, és hát be kellett varni. Tehát ez úgy mondjam, el kellett bánjunk az anyaggal, ugye. És itt nyilván beszélünk egy több 100 éves katonai parádéról, de ez mikor halt ki Udvarhelye, mióta nincs? Hát ez körülbelül a 16. század és 17. században működött, ugye János Zsigmond idején, és Bethlen Gábor idején is. Aztán ez kihalt, mert ugye a székelyek végül is fellázadnak a hatalom ellen, hogy a vörös darabontok, ők a várat őrizték. Tehát ez egy, mondjuk a vár, hogy mondjam, tehát nagyon sokan Udvarhelyen, ugye egy 300 évre rá is haragusznak a várra, ez elég vicces, de sok udvarra így gondolkozik, hogy a várból a darabontok az rossz volt, mert a vár elnyomta a székelységet. Na, nem igaz, nem nyomta el a vár a székelységet, ez egy téves dolog, hát mert ha elnyomta volna, akkor meg most nem lenne székelység. Szóval, vagy hogy na azért ez nem működött. Tehát pontosan annak a szimbóluma, hogy még ennek a várnak sem sikerült. Viszont itt arról van szó, hogy ez egy díszőrségváltás volt, ez egy ceremónia, most teljesen mindegy, hogy ez pozitív vagy negatív értelembe kell felfogni. Ma ez egy érdekes dolog a városnak, egy tanulság, ugye egy szelet a város történelméből, és egy tanulság a turistáknak, és egy érdekesség. És azért vörös, tehát az, hogy miért vörös darabontok, ugye, mert mindjárt meg fogod kérdezni, ez egyszerűen vörös darabont. Ja, jó, nem is kell, hogy kérdezzek, itt nem mindenre válaszolsz, tudod, a hátra dőlhetek. Azt mondod, hogy meg vagy hűve, kérdezzek, én vicceltem csak. Hát ugye a székelyek voltak a vörös darabontok, a szászok a kék ruhában voltak, bocsánat, a fejedelem őrei kék ruhában voltak, a szászok fekete ruhában, és a határőrök zöld ruhába voltak. Értem. Egy alapkövet is elhelyeztetek a legelső őrségváltáskor. Hová, és hát mi ennek a lényege? Igen, tehát mivel, hogy a várat lerombolták, ugye pár száz évvel ezelőtt, ennek vannak rajzai, korhű rajzai tervek, és szeretnénk egy korhű másolatot a várról, egy makettet, egy miniatűrt, egy ilyen 2 négyzetméteren rekonstruálni a várat. Tehát ilyet lehet látni számos nyugati országban, és
Hát mi is ugyanezt szeretnénk, elhelyeztünk egy alapkövet, és meghirdettük, hogy minden Kárpát-medencei várból várunk egy darab kavicsot, hogy ebbe a kis várba majd beépítsük. László Attila is hozott, most őt látjuk amúgy, igen, az egyik László magyar Attila, tehetség, bizony, magyarországi bizony. Tehetségkutató versenygyőztesét. Látom, hogy nagyon jól érezte ott magát, és nagyon élvezte is. Így van, tehát pontosan, és ugye vele egykorúak a darabbontok is. Uh-huh. Úgy László Attilát is, hogy meghívtuk, aztán ő se értette, hogy miről van szó, a végén egészen jó belejött. Végén egészen látszik, hogy nagyon lehet. Igen, azt hittem, hogy valami hülyeségre, tehát úgymond nem is hülyeség, de a fiatalokat azért ez ilyesmi nem igazán érdekli, hanem maradjunk annyiba, tehát azért máshol jár az eszük. A hagyományok. Már. Hát igen, de itt azért udvarhelyen ez egész jól működik, tehát itt gondolj bele, 16 fiatal, akik azért, jó menő srácok, úgyhogy azért nem voltak elrászok, tehát beálltak és nem szégyelik a haverok előtt, és büszkék rá. Tehát ez azért... Hát még a lányok is megcsodálják. Hát meg pontosan, tehát a lányok is megcsodálják, így van, és büszkék arra, amit csinálnak. És vállalják, és úgy azt hiszem, hogy az idén még többen fognak jelentkezni. Az egy másik téma. És mit csináltuk, ha többen jelentkeztek? Tehát nem van egy szabály, hány darabont lehet? 7 darabont vált őrséget a várba, hiszen 7 ruhára volt pénzünk. Aha. Hát ha lenne 15, tehát ezért? Hol lehet 15, igen, igen. Sőt. Tehát nem volt itt annak idején, csak volt egy szabály, hogy hány darabont lehet, vagy nincs. Nem tudjuk ezt igazából. Nem mindent lehet tudni, azt tudjuk, hogy milyen öltözékük volt. Tehát itt nem feltétlenül, tehát most itt ezek a darabontok végig is a kapunál őrködnek, a bástyákba, ugye őrszemek. Végülis 4 bástyája van a várnak, az 4 darabont, a kapuba 2 őrszem, ugye a váltás, tehát végülis szinte közel a 7-hez, de lehet, hogy akár több is. Tehát itt most változó, ugye, mert van amelyiknek fix őrállása, van amelyik ugye folyamatosan járőrözik. Muszáj még támogatásokat szereznetek. Igen, még kell támogatásokat. 30-40 szeretnék, fiatal nem annyi ruha nem kell azért, viszont például itt vagyunk Barcarozsnyón, egy történelmi hagyományőrző eseményen vannak, igen, éppen a darabontok. A lényeg az, hogy ugye mi se gondoltunk arra, hogy a darabontok, most elkezdünk itt körbeutazni Erdélyben rendezvényeken, de a város jó hírnevét viszont el tudtuk hozni a kolozsvári magyar napokra, a Kézdivásárhelyi, a Barcarozsnyi, tehát nagyon sok helyen megjelentünk, most ilyenkor hát eléggé oda kell csapjunk a paripák közé hazafele. Általában szombati rendezvények, és udvarhelyen 6 órától őrségváltás volt. Úgyhogy milyen jó lett volna, ha 2 rend ruha van, és akkor így nyugodtan van. Utazunk hazafele. Na, tehát azért nem őrülten vezettünk haza, de mindig túl korán kellett elmenni a rendezvényekről, de ott voltunk mindenhol, ahol lehetett. Na. Mik a további tervek? A tervek. Kifulladtál. De hogy fulladtál, csak... Hát a további tervek az, hogy ez a darabon díszőségváltás, ez most belépett a végtelenbe, hiszen az idén ugye akik 12. osztályosok, ők ugye, most érettségi, tehát abban nem szólunk bele. Aztán, aki meghirdettünk, újabb jelentkezőket várunk, főleg a 9. osztályosok körében, és szintén jövő júniusban lesz egy eskütétel, és akkor az ifjú darabontok ugyanúgy nyáron beosztják egymás között, és szépen díszőségváltást megy a várba. Ennyi. A darabontok mindenik, akik most az idén voltak, egy leköszönő darabontunk van, bár ő is szeretne maradni, úgyhogy volt egy szabályzat, úgyhogy még lehet, hogy változtatni kell, de megbeszéljük. Rajta. Tehát ez mi az érettségire azért vigyázom, mert ez nagyon fontos itt ebben az idén is elég érdekes eredmények jöttek ki, úgyhogy nem akarom, hogy erre háruljon, erre fogják, így van. Szombatonként felvonulnak. Szabolcs, én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásokat. Lenne miről még beszélnünk, a legendás termékekről, de az most már nem fér be abba a pár másodpercben, ami maradt, úgyhogy én megköszönöm neked, és egy következő szépen. Adásunkban folytatjuk a beszélgetést veled erről. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. A Székelyudvarhelyi Vörös Darabont hagyományőrző csoport bemutatóját láthatják. Az itt látható darabontok a 16-17. Századi díszőrségváltást elevenítik fel. A vára körül kiemelték az egykori gyalogosok közül a tapasztaltabb, tehetősebb, katonáskodásra alkalmas személyeket, és megszervezték belőlük a puskás gyalogságot, akiket házatuk színei a Vörös Darabontoknak nevezik. Fegybert pofához. Ez egy elég meglepő parancs, viszont ha megnézzük, valóban majdnem a teljes arcot eltakarja
a puskatus. Ezután mondták, hogy adj tüzet, és akkor húzták meg az első több billentyűt, és ilyen lőtt a puska. És egy egyszerű fordítással át tudott jutni a karjához az ellenfélnek. Ő pedig nem tudott továbbvágni, mert ez megakadályozta a keresztpart. Darabontok, utána indulj! Ugyanúgy, mindig ugyanúgy.